Jó napot adjon az Isten kenteknek, kalagoriak, felsicsilom kenteknek, hogy miket tartok én észre, amikor gyermek voltam. Mondom, Ceausescu idejében nyártól ősz végéig, szombaton s vasárnap gyakran jöttek be hozzánk a faluba a sátrások árulni. Azon a sátrás körutcán vagy 10 cigánes volt ritta. Asszony, ember, gyermek. Árultak üstököket, kazányokat, fazakakat, bálónyakat, várt fésű tetüknek, arany serseléket, s mindenféle érdekséget, ami fény lett. S akartad őket rikojtozni alául az utakon. Hajla csaune, uále, csercsej, baluáne. Mikor gyermekek áröstör vántünkor jöttek. Sodálkoztunk rittik, mert ilyen fatákászegű emberfélék nem voltak a falunkba. Másképp öltözöttek, mint műk, az asszonyoknak ám szép, színyás, virágos, hosszú rokolyáik voltak. Olyanokat viseltek. A haik 2 göcába bé volt fonval, s azokon likos, s aranyázős pénzeskék voltak ritta, amilyen pareskák. S azokon a pareskákon valami régyújfél ilyen emberábrázatok voltak, gondolom valami nagy emberek, valami régyújfélék. Az öreg cigánynénak még tulpányos volt a fején, de hátra volt kötve, mint az enyém, s látszottak a nagy filjái. Az emberek nagy kalopokat hordtak, akkorát, hogy ha esett volna az eső, nem áztak volna meg. S nagy bosszik. Jöttek és ki az asszonyok az útra venni fazakakat, közánt, mert az mindig kellett a házhoz. Na de néni Maric erős haragos volt. Jötte nagy közánval a hátán a cigányok felé. Alig bírta vinni. Köszönt a cigányoknak. Bună ziua! Pe mine nu mă interesează mie să-mi dați alt cazan. Az öreg cigány ember sudálkozott, hogy mi baja van ennek az asszonynak. Kamásszony a teri, hogy ő sem maradjon le a tanácsolásból, kérdezte és. Hát a Maric, mit volt ilyen haragos ezen a cigány emberen? Hát hogy? Az eltött héten, mikor itt voltak, az öreg cigány likos közánt árult nekem. Likos közánit kapáltam én. Annyit? Az öreg cigány felemelte a közánt az égre, nezte vala likos volt. Dragă doamnă, îl peticesc imediat. Pe mine nu mă faceți, dragă doamnă. Mie să-mi dați un cazan nou. Elkezdtek ott veszekedni. Néni Maric nem hagyta magát. Addig rikojtozott, szitkozódott, mikor magyarul, mikor olaul, hogy a cigánynak fájt a fejem, megelégelte a sok szót. Ha bine, doamnă, îți dau alt cazan, că nu mai înțeleg nimic. Néni Maric fogta, serkálta, tett bálé vizet, lám, likos-e, folyik-e. Jó volt. Mondom, nem sok parával lehetett fizetni a cigányoknak, hanem pujval, babval s dióval is. Közánt, fazakat, tálakat félig meg kellett töltni, s volt a fizesség értig. Ám a apróságokat, serseléket, löncisor, gyűrűköt, bálonyakat, borkányokval, bérésüvegekvel, s vasval is lehetett felváltani. Mik a gyermekek gyűjtük ezt a sok üveget, vasat, hogy tudjunk bálonyokat venni. Addig fújtuk, hogy folyton nyálunk, és addig, míg elpakkant. Na de, hogy el ne felejtsem. Történt egyszer, hogy szomszédom, az Andris,
vett a szereteinek, Virikának, ki a disznóhegyin ült, pár arany serselét, szívás késett. Mint hallottam, Áröstör vendett neki, hogy milyen szép, drága dolgot adott neki a szereteje. Búcsúkor, Szentkeresztkor, Virika kies likasztotta Filit nagy tűvel. Bélyes tette, kávékedett a lánykáknak, kávékedett a táncba. Mutítgattak, hogy mit kapott a szereteitől. Félre és rúgta a tulpánt, hogy jobban tetszedjék. Te Virika, mondotta neki vésorája Berni. Azt hiszed, hogy annak az Andrisnak van annyi parája, hogy vegyen neked ilyen drága dolgot? Az nem arany, az tinikja, vett a cigányoktól, azoktól a sátrásoktól. Máglás bé fog zöldülni a filjed egy idő után. Így ez történt. Nem, hogy béződült, de még el is kezdett rozsdásodni. Virika, mikor találkozott Andrisval, akkora sopot ütött neki a hazugsága miatt, hogy Andris fogta az örcáját, megszégyelte magát. Bocsánatot kért, s elment, hazament. Nem is ment egy darabig a táncba. Na de, nagy volt a szerelem köztik. Megbocsájtott neki. 1986-ban, novemberben Andriska elvette Virikát asszonyul. Társak lettek egyik a másnak. Jól megvannak, most is, hál' Istennek.